Jó. Azokat kell gyűjteni. Ja, hogy mi vagyunk a kurvák, nekünk kell a pénzt keresni. Hát miért? Rátértél a lényegre. Hát erről szól a játék, na. Károsodást okoz. Pusztulj! Szembe kell menni. Indiana Jones, figyelj! Na, menjél. Ti. Nem, Ja. most neked tudom menni. Van egy cigid? Hogy mi kell... Nincsen, neki azt mondja! Egy teli shotty lövést kapott. Nice! Mehetünk aludni.